Giulia! Giulia, hé! A pulzus rendben. Vigyük be a szobámba. Jó. Hé, drágám! Giulia! Giulia! Nyugodj meg, majd én. Giulia! Bízd rám, nyújtsd ki a lábát. Jó. Mi ez? Mi történhetett? Minden rendben. Úristen, Drágám, itt vagyok. mi történt? Elájultál a folyosón. Hogy vagy? Ha? Maradj, feküdj vissza. Ne félj. Nem kellene ennyi dolgoznod a te állapotodban. És nem ártana egy vizsgálat. Milyen vizsgálat? Mi a baja? Ne ijedj meg, semmi baja. Nem értem. Gyereket vártok. Giulia! Hallod ezt? Gyerekünk lesz. Gyerekünk lesz. Ó, édes Istenem! Gyerekünk lesz. Gyerekünk lesz. Igen, így van. Édes egyetlenem, most már mindent értek. Miért nem mondtad meg, he? Bocsáss meg! Drágám, mitől féltél? Bocsáss meg! Mitől féltél, édes? Hé, hé! Azt hitted, hogy én nem akarok? Ezért voltál ilyen. Magadban tartottad. Elég a sírásból. Elég. Ezt meg kell ünnepelnünk. Édesem, gyerekünk lesz. El tudod képzelni? A mi gyerekünk. Gyönyörű lesz. Ez csoda. Persze tudom, sok minden megváltozik. Ez fontos dolog. Egy csomó dolgot át kell gondolni. Hé? A mi gyerekünk lesz. A miénk. Hagyd abba a sírást. Ne sírj, drágám. Hogy képzelhetted, hogy nem akarom? He? Ez a legjobb hír, amit valaha is hallottam. Vigyél el innen! Vigyél el innen, légy szíves! Jó, drágám, ne csináld ezt. Gyere. Szeretlek. Ó, Istenem.